Az kapufa. Igen. Aha, és ilyenekről marad le a többi, aki nem nézi. Haló, haló. Haló. Rúgsz egy fickát, küldök univerzumot. Azt megnézzük. Hát ezt ugye hallotta, látta. Ez le van írva. És ott van. Azt szerintem ficak volt. 1000 euró. 1000 euró az értéke. Ez megint ficak. Anyát faszát. Elsőkön majdnem 100-an vannak, és most, hogy ez majdnem berúgtad, így szintén majdnem. Márpedig kibaszok veled. Aha! Az egy ficak, az egy univerzum. Velünk nem baszol ki. Igen, az meg egy kapufa. Mondom már, bazd meg. Szerinted ez az Ikarus pálya? Hányszor mondjuk, hogy ez az Ikarus pálya? És akkor nem nagy tehetség. Elfelejtettem, geci. Akkor csak fordít a labda. Aha. De most eltűnt a kezét. De van pirosban, nem? Hát igen. Hát ez se szállt éppenséggel. Lövésre mondjuk. Nem állt a sorfal, azt mondod? Aha. Figyelj, ez megint egy kapufa volt. Lehet, hogy sor. És ilyen lövésekről maradnak le amúgy az emberek. Az Megközelebb. nagy. De nyilván amúgy. Amúgy ez szép, itt mindenkit... Aha! Aha! Ezt szerintem látta mindenki. Úgy nem voltál benne. Igen. Hál' Istennek. Miért lőttem? Mekkora lövés. Az nagy. Kapufa. Figyeld. Most sorfa nélkül rúgok. És ez gól. És ezt honnan látod? Nem az. Az nem Fradis. Az gól. Ez kis gól volt mondjuk. Kis gól volt. Egyedül az Ikaruszt azt nem találjátok el soha. Az gól. Az ficak volt amúgy. Ez egy ficak volt, hol az univerzum? Univerzum. Én nem tudok lőni? Mutatnánk ZT-t, aki fut. Hétény. Feltörekvő tehetségünk. Ő tényleg focista. Ő tényleg focizik? Milyen 6-6? Beszervezzük azokat. De tényleg meccsezni akartok? Csapattársaink. Ő egy futballista. Szia Zétény chatre! Szia Zétény a chatre! Köszönjetek Zétinek! Szeretnétek 6v6-ozni? Nem. Zéti. Hát de gyere föl! Mi egész pályára akarsz, hogy mi? Nem, a Zétivel nem játszunk most. Szia Zéti Ákos! Szia Zétény! Ketten is köszöntek neked! Nézzétek! Nagy név! Aki nem ismerné, az annyit Szia mond, Zétény More! Kapitányként. A kapitányként ismerhet. Így baján. Mert is érte az a lendülettel. Az nagy. Amúgy ez komoly gyerek. Esküszöm. Nagy csicska, takra utáltam azt. Hogy szerez kapust? Part egy. Jobb. Geci, megfogtam a kapufát, azt mint ha belennék szarva. Miért nem hoztál hangfalat, Csiraki? Hát és más nem tudna rakni zenét, azt mondod? Azt kérdezik, hogy ez Sopron-e? Mit? Sopron-e? Ez baja, bazd meg. Baja! És talad! Mekkora? Oli! Hova lőtte? A pipába! Youtube-on már elengedték. Van! Ellentéteset mondunk.
Ez a gyengébbik neki. Hát azt dobd. Ó. Gólig. 2 gól. Ja. Sok, hát... Aha. Bocs, főnök. Igen. Most onnan megy. Kucsó. Én vagyok hibát. De. Hova fogtam? Aha! Na azt jobb az. Viccer! Igen, szivat. Egyre. Okosan helyezd el. El kellene. Itt neked a rüssz is megy. Igen. Meglepte. Igen. Tisztel. Van még egy nap. Van még? Ha? Gyere, gyere. Ajaj. Megoldja. Itt jó. Ezt kapod. Nem a kipstát.
Ne izguljál! Nem játszott még ennyi ember előtt. Jó? Jó? De jó. Ikarus pálya jó szarhely. Tudok még egyet jobban. Ezt pont felvettem videóra. Ha. Ha? Nem baj. Azért vagyunk itt. 10k like, mindjárt megvan. 10k like-ot a piros felsősnek. És akkor rúg ilyen gólokat. 82 ember. Gól. 101. Köszönjük szépen a lájkokat.